Lopás, lopás, lopás. Nemzeti jelkép gyalázása. Tudjuk, milyen aranyférfi. Na meg egy kis tetkó. Hát akkor szervusz, Péter. Szervusz. Örülök, hogy itt lehetek Bázelben veled végre. Hát akkor most a nyugat hallgatóit is világosítsuk fel, hogy hol is vagyunk és mit csinálunk. Bázelban ülünk, egy tetováló stúdióban, amiről majd képeket is láthattok, Novák Péter Jánossal, akiről mondhatjuk azt, hogy egy Magyarországról a világba kivándorolt, majd Bázelban megtelepedett magyar művész, akinek különleges kapcsolata van a nyugattal, amikor a nyugat annak idején, hát már van 20 éve is, Körülbelül. dizájnt váltott, és áttért egyfajta modernebb külsőre, azt a dizájnt te készítetted. Így van. És a dizájnnak a felvarásában is időnként közreműködtél, sőt a nyugat logója, az még mindig ugyanaz, mint amit elkészítettél. Az örökké valóság. Az örökké valóság. Mit is szimbolizált annak idején, amikor te ezt megcsináltad? Én már emlékszem. Ez egy régi projekt. Igen, én segítek neked. Egyszerre akart uniós lenni. Ja, tényleg. Igen, és akkor még az uniós csatlakozás nagyon friss volt, és a csillagok benne fajaztak egy kicsit az uniós közös zászlóra is. Azt mondtuk, hogy nyugat. Csillagok lettek belőle. Ez már a magyar politikai helyzet változása, majd valószínűleg azt is érintjük, de azt mondtuk, hogy a nyugat név, Európa, Unió, és kicsit tükrözze az uniós és a nyugati szimbólumokat. De azóta sok minden változott a nyugat életébe és a te életedbe is. És ha arra gondolok, hogy be kellene mutatni valakit, aki magyar művész, és nagyon sok mindenen keresztül ment Magyarországon, és nagyon sok mindennel próbálkozott, míg végül kikötött egy svájci kisvárosba, akkor tökéletes szemét találnék én benned. Tehát akkor kezdjük az elején, amikor még úgy gondoltad, hogy a te életed Magyarországon fog zajlani, és a webdesign körül. Ugye első munkahelyed, az nagyon-nagyon régen. Talán a Novotrade volt játékfejlesztés. Ott remek emberek dolgoztak egy kupacban, és ott volt szerencsém, tehát azt tényleg iszonyú szerencsé oda bekerülni, még ha érintőlegesen, és ahol épp egy olyan fejlesztői környezet volt, ami világszínvonalú volt. Mert hogy te nem tanultál eredetileg sem Nem voltam jó tanuló, és ez egyre megfosztotta azoknak a lehetőségét, hogy tanulhassak. És te ott kezdtél ismerkedni a dizájnnal, és a... Igen, a dizájnnal, a grafikával, ahol aztán nyilván matematikusoktól meg lehetett tanulni, értelmesen el tudták magyarázni, mi az fájlformátum, milyen fájlformátumok van, amik most már persze JPEG, GIF vagy akármi. Ezek rengeteg van, de így az alapokat. És ugye olyan trükköket is, hogy paletta, animációtól kezdve. Tehát ugye az volt akkor még kapacitása ezeknek, akkor még kísérjött a PlayStation 1, vagy akkor volt friss. Ezeknek a kapacitására kellett dolgozni, minél kisebbre kellett betömöríteni mindent. De ha már a webdesignnál tartunk, akkor a te nevedhez azért nem csak a nyugat logója fűződik, mint nagy alkotás, hanem egy-két nagyon ismert honlapnak is csináltad a dizájnját. Voltak, igen, bár nem nagyon emlékszem. Segítek nektek. Hát ugye volt egy ősidő, amikor a TV2-nek volt még egy honlapja, amit úgy hívtak, hogy Korridor. Igen, azt is. Aztán, ha jól emlékszem, a Népszabadságnak, ami ugye azóta már megszűnt, de mégiscsak nagyon híres magyar médiatermék. Igen, ott az kihívás volt, hogy a régi, igyekeztem a régi Népszabadság arculatból egy frisset létrehozni, és az izgalmas volt, hogy tényleg egy ilyen nagy múltú, jó minőségűnek nevezhető sajtóterméknek, hogy lehet megőrizni a
tradícióit, úgyhogy beleoltod a frissességet, tehát ami végülis online-nál válik. De ha te most erről eszembe jutott, hogyha a te művésznevedet nézzük, Zátyum, akkor ez is valami hasonlót jelent, mert ugye téged nem Novák Péter János néven is meg lehet találni, de többnyire ez a Zátyum, amin itt pont beszélgettünk, hogy mit is jelent, hogy újraformálás, átformálás, újraértelmezés. Elhangolás, vagy elhangolni, vagy hát én így definiálom, hogy ha már valami létrejött, egyben és a megkérdőjelezés próbáltam beleválasztani, hogy elhangolni valamit, vagy ha már valami működik, akkor mi van, ha kipróbáljuk a másik oldalát? Olvastam rólad egy cikket, amiben valami ilyesmi volt, hogy a jég hátán is megélő művész. És volt rá példa. Igen, ez valószínűleg arra utalhatott, hogy amikor neked a webdesign elég jól ment Budapesten, meg Magyarországon, egyszer csak fogtad magad, és ott hagytad az egészet, és világgá mentél. Webdesign a hónap alatt, igen. És akkor merre felé fordultál meg, és mindig a művészi munkád mellett csináltál fizikai munkát igen. is. Igen. Egyrészt, hogy miért? Hát igen, ez ugye állandóan azt láttam, hogy most is azt látom, hogy emberek elkezdenek egy olyan irodai munkát, amiben belebetegszenek, és a fizikai munkások meg pont a fordítottja, hogy a fizikailag betegednek bele abba a szabadságok. Igen. És a kettő közt azért az ember szerintem tud találni egy olyat, amit kézzel alkotott, de akkor szellemileg is le tudja terhelni magát annyira, hogy egy jó balansz megvan. És ezért jó a tetoválás, mert akkor ez egy olyan kettő közti dolog, tehát se nem kézművesség, se nem puszta művészet. El fogunk jutni oda, mert ez egy tetoválószalon, és a te sok lépcsőn átmenő művészi tevékenységed a végén odaérkezett, egy tetováló művész lettél. De ha most azt nézzük, hogy elindultál világgá, ugye értél egy darabig Barcelonában. Igen, Majorkán, szépen a spanyolt magadon szedtem. Utána, igen, hát ez jó ideig eltartott, Katalónián belül voltam nagyjából, ami szerintem egy remek ország, remek emberekkel, nyilván ott is vannak pozitívumok, negatívumok, de egy élhető hely volt akkoriban, még Barcelona városa is, amit visszalátogatásaim alkalmával már egyre kevésbé látok, hogy ez... Egy kicsit olyan vagy, mint ilyen Manhattanben mondják New Yorkban, hogy mindig vannak egy városon belül olyan helyek, amelyik képviselik a progresszivitást, aztán mindenki oda megy, szétzilálódik, és újabb helyek jönnek létre, amelyik képviselik a progresszivitást, amik még olcsók, megfizethetőek, és lehet ott a művészeknek valamit csinálni, aztán megint felfedezik, rohadt drágák lesznek, és szétzilálódnak. Ez történt Williamsburgban, a Brooklynban. Amikor ott voltam, akkor épp a csúcson volt, tehát remek. Szóval te Williamsburgban is voltál. Igen. Tehát akkor nézzük csak úgy végig a városokat. Barcelona? Hát nem tudom, az sok. Hát Bilbao is voltam, aztán utóbbi időben Toledo, Madrid. Nem tudom, Ázsiában is, ugye ott kezdtem. Tajvan, az remek kis sziget, nagyon érdekes. Aztán Mexikóban voltam, most egy hosszabb ideig, onnan volt egy New York-i kirándulás, aztán volt Berlin. Az egy nagyobb kiindulási pont, vagy egy kiindulási pont. Most csak egy pillanatra visszatérve fizikai munkára, hát ugye voltál te hajóács? Igen, hajó, festő,
az Ács az egy másik munka, az is volt. Épített egy stadion Berlinben. Münchenben, Berlinben. Igen, tehát ez egy multifunkcionális koncert, jéghoki, kosárlabda, rendezvény, csarnoknak ez az átrendezése. Aztán a kiállítás építés ment ezzel párhuzamosan, mert nagyjából ezzel is foglalkoztunk. Tehát a Martin Gropiusbau-nál, ami szerintem Berlin legjobb privát múzeuma, ott a Ai Weiwei-től kapuron keresztül mindenféle kiállításokat mi építettünk ki, tehát remek volt. Hogy lehet így élni, és hogy lehet ennyiféle nemzetközi kapcsolatot fenntartani? Mert nyilvánvalóan, hogy csináltad te? Tehát vagy tanácsod, hogy lehet ezt az életet így élni? Mi kell hozzá? Pofon egyszerű, az ember kedves másokkal. Tehát így ezen meg veled is akkor kedvesek, hogy szerintem ilyen egyszerű. A világban ezt tapasztaltad? Akkor egy kicsit nem szabad ilyet mondani, de érthető még tényleg Magyarországról. Lehet, hogy ott nem működött. Hát igen. Azt mondtad, hogy nagyon sok városban voltál, és azokban a városokban, amikor voltál, mindig valami érdekes volt művészetileg, vagy valami éppen a csúcson volt. Akkor erről beszélnél egy kicsit, hogy milyen korszakokat hol sikerült elkapni. Annak fényében is ugye elindultunk a webdesigntól, aztán lettél festő, különleges állatokat festettél, aztán grafikákat készítettél, amiket még most is talán plakátok, pólók, táskák. Okay. Aztán eljutottál tulajdonképpen a tetoválásig. Okay. Szóval mi hol ragadt rád? Hát rajzolni alapvetően Berlinben kezdtem el újra. Előtte nem nagyon foglalkoztam a gyerekkoromban nyilván, milyen tehetséges, milyen ügyes, na akkor ott leraktam nyilván a szerelést, és akkor utána Berlinben belecsöppeltem egy... Már Barcelonában is volt egy jó baráti kör, akik művészek, fotósok, videó, zenészek vettek körbe, vagy kerültem be a társaságukba, de ott még szóval nem volt a simán webdesigner csokkolom. Ennyi volt a kapcsolódásom a művészethez, és de hát nyilván láttam, megismertem ennek street art, vagy ilyen utcaművészeket, ami Barcelonában akkor még új volt, és nem is nagyon tudtak vele mit kezdeni, majd meghozták a szabályozást, hogy gyakorlatilag minden házat lefestenek, ahova a graffiti kerül, és a turista barát lesz, és az ember már nem látja többet Manu Chaót az utcán gitározni a 3 darab részek haverjával. Tehát Barcelonának szerintem az lehetett kb. A csúcspontja, mielőtt elkezdett a turizmusra ráállni, a tömegturizmusra. Szerintem az egy prima pillanata volt a városnak. Utána persze turistaként remek élmények élhették biztos az embereket, csak kulturálisan el tud Barcelonai valóban az a varázsa, ami ez a középkori pusztulással keverve a napjaink művészetével, az azért nagyon izgalmas volt. New York? New York az egy rövid látogatásnak mondanám, de nagyon-nagyon érdekes volt, és pont jó időben, és pont megfelelő emberekkel sikerült elvinni. Nyilván, ami nagyon jó élményem volt ugye ott 2 alapélményem volt, az egyik a Manhattanben a jogászokkal beszakot tartani, úgyhogy nem vagyok vallásos. Az elképesztő volt, tehát olyan az épület, a lakás, ahol voltunk, az a könyvtár, ami a vendéglátónak volt, az elképesztő volt. Illetve a másik meg az alternatív vonal a Williamsburg, a lemezbolt, aminek
nem tudom, 100 négyzetméteres a graffitik, még a 80-as évekből ott maradt egész házfalas, nem tudom hány réteges tegelések, de már akkor jön a hipster yuppie vonal is, tehát az pont ez a határra lehetett szerintem, amikor ott voltam. Milyen furcsa, ott Manhattanbe és Brooklynba is mentél a függöny. És akkor nézed ezeket a valószínű nagyon iszonyú drága lakásokat belátsz, és nincs olyan lakásszinte, ahol ne lenne könyvtárszoba. Tehát nézed, és ez egy klasszikus könyvtárszoba, minden falat tele van könyvvel. Tehát, hogy másképp gondolkodnak azért ezekről a dolgokról. Hol volt? Valahol. Már nem emlékszem, hogy volt, de volt ez az, hogy milyen színű gerinceket választanak a lakásukból az emberek. És akkor ezt nem tudom, hogy hol. Na mindegy, hagyjuk. Lehet, hogy Magyarországon volt, mikor csinálták ezeket a sorozatokat, és volt Lila, világirodalom remekei, Lila, Sárga, és eredetet sorozatokba kirakott. Hát Williamsburg akkor egy nagy ilyen olvasztótéges, meg egy zsidó megjelés, mint tudjuk, és nem véletlenül említetted, hogy milyen különleges vallási élményeid voltak, nem vallásos. De onnét is tovább mentél? Nem, onnan, vagy hogy oda a Mexikóból kerültem, ami viszont azért volt érdekes, mert ott viszont Berlinben megismert ismerőseim voltak néhány hónapig, és gyakorlatilag utcán graffitiket készítettek. De az már nem az a spontán, hanem ott már művészetként kezelt graffitiket. Vagy arra hívták meg őket projekt a város, Mexikóban, Tulumban, Playa del Carmen, hogy házfalakat dekoráljanak ki, ami nagyon érdekes, hogy Berlinből, és hogy hello! Nem gondoltam volna soha Mexikóról, hogy az egy olyan hely, ahol ilyen művészeti projektek esnek. Mit gondolunk Mexikóról? A túlélet, a turista negyedbe igen, de egyébként ne lép ki sehova, mert nem biztos, hogy érve. Igen, sokszínű. De mivel Mexikóban is nagyjából miután láttam, hogy van az a réteg, aki nyilván megengedheti magának a 2 méteres falat a fegyveres őrrel, stb. Olyan helyen is laktam, de saját döntésemből beköltöztem olyan helyre, ahol tényleg egy darab betonkalicka van, és helyekkel laktam. Semmi bajom nem volt. Leszámítva mondjuk azt, hogy mondjuk volt olyan hét, hogy mondjuk ott a sarkon előttek valakit, és akkor folyt a vér ki Miért csinálod te ezt? Élményszerzés? Azért, mert szerintem ez bizonyíték arra, hogy nem az emberek vagy élhető minden. Minden hely és minden ország? Minden ország, és csak normálisan kell létezned. Értem. Akkor csak az a kérdés, hogyha élhető minden ország és minden hely. Így van. Tehát, mert Magyarországon voltál a legkevesebbet, és ahogy elnézlek most, ahogy itt megnyitottad ezt a stúdiódat, ami egyfajta letelepedésnek is tűnik. Magyarország az ország pont egy olyan hely, ami a ritka kivételek. Ezt azért... Mint művészként mondod, vagy mint ember? Mint ember. Tehát, hogy szörnyen... Másik példa, vissza Mexikóra. Nincs telenek, semmiük nincs, de tényleg úgyhogy semmiük nincs. És boldogak. Nevetgélnek, moncognak, poénokat sütögetnek el, jókat nevetünk. Ez itt Magyarországon még, hogyha minden megvan, akkor sem. Mikor az miért? Elméletileg a szenzoraid ugye neked kevesebben működnek. Tudom, én igazán azt hiszem, hogy ez generációra megy a... Tehát nem biztos, hogy az adott politikai vezetésnek a függvénye, hanem ez a magyar mentalitás? Nem, szerintem a politika az egy dolog, az csak egy felülete, lecsapódása annak, amit egy társadalom maga. Tehát, hogyha nem ez kéne a magyaroknak, akkor nem ez lenne. De valamiért ez kell. Mit gondolsz egyébként művészként, tudnál bármilyen módon ott
érvényes? Ó, nem. Hát ez már bebizonyosodott, ugye, hogy följelengetések, fenyegetések és egyszerű rajzok esetleg miatt már vagy akár viselkedés, vagy bármi miatt. Te egy ilyen konszolidált ember vagy. Miért és hogyan jelentettek, így látszólag? Mik voltak ezek a feljelentések és egyéb dolgok, ami miatt úgy döntöttél, hogy végleg elmész? Több darab olyan grafikám, ami a szélsőségesen gondol, vagy hát az én szempontomból szélsőségesen, a Magyarországon általánosan elfogadott ízlés szerint nem megfelelő. Ami nyilván tehát hogyha a szélsőjobbat szeretném definiálni, akkor nem a magyarországi pártok, a Jobbik vagy a Mi Hazánk jut eszembe, hanem a Fidesz. Mi volt az az alkotás, ami miatt a feljelentés történt? Ó, az nagyon egyszerű. Az gyakorlatilag 2 szimbólumot használtam egyben, ami nyilván külön-külön is külön-külön is hatásos. Hatásos. Az egyik az a magyar azóta szent korona, vagy nem tudom, azóta szent nemzeti szimbóliummá avatták. És a másik az pedig Darth Vader, a Csillagok háborúja legkarakteresebb karaktere. Vagyis alkottál egy olyan pólót, ahol a Darth Vader sisakos feje látszódott, és rajta... Sisak helyett a korona, magyar korona volt. Igen, a szent korona. De hát ugye, mint tudjuk, a művészek úgy kell akadályozni, hogy mindenféle szabályokat hozunk rá. Mi volt egyébként vele a célod? Mit jelképeztél? Valójában az egész csak egy ilyen ötlet volt, grafikai teszt, tehát nem is... Tehát, hogy nagyjából a fényekre próbáltam rámenni, mert ugye komplex, mint egy komplex forma a korona, a fényekkel, az összetettséggel, tehát az a furcsa formája, ami valójában minden objektum körből, kerekből indul, míg a Vadernek a formája az egy hosszú évekből és kevés, de fontos sarkokból, élekből áll. És akkor is hoztad össze, hogy mondtad, a popkultúrát a keresztény kultúrával? Valójában azt gondolom, hogy a popkulturális szimbólum keresztény kulturális szimbólummal összemixelve, de hát ebből szól, kísérletezésről szól általában összes dolog a művészetben. Igen, ha megnézzük egyébként, neked van egy különleges vonódásod a keresztény kultúrához. Igen. Hát ha itt körülnézünk, akkor a stúdiódban is nagyon sok olyan tárgyat látni, akár keresztet, akár régi templomokból való szoborrészletet, akár ilyen kegytárgyboltba kapható mindenféle turistáknak szánt dolgokat. Mi ez az egyszerre vonzódás és az egyszerre provokálás? Ez már régi becsípődésem. Lehet, hogy onnan jön, hogy gyerekkorunkban ugye szüleimmel nagyon sokat utaztunk, ugye a keleti blokkban főleg, és nagyjából minden város, keleti város összes templomát bejártuk, persze festői túlzással, de rengeteg csehszlovák, kelet-német, bulgár, román, jugoszláv templomok. Én most szokták mondani a pasik, ha még egy templomba be kell mennem, ez volt ma már a 16. nem is tudom, mit csinálok. A magyar turisták... Ez a gyerekkorom is elhozott. Igen. És a templomok látogatása. Igen, a nyaralások, a strand és a Balaton lángos és helyett ezzel töltöttek hála szüleimnek, amit jól tettek szerintem. Tehát ez beívódott? Hát identitás, európai identitásnak szerintem tehát az európai identitásnak nagyon fontos része a kereszténység, mert semmi történet gyakorlatilag ebből áll. Ebből élünk, vagy ebben élünk, és mondtad itt nekem, hogy még Magyarországon ez
felháborodást váltott ki. Olyan. Ugyanakkor itt Svájcban, ahol azt mondhatjuk, hogy ez egy valóban vallásos ország, egészen másképp viszonyulnak ehhez az emberek. Valószínűleg azért, mert az állam és az egyház el van különítve egymástól. Tehát nincs ez a összekenése a vallással, vagy jelszavakkal, tehát egymás összekenése ideológiákkal. Amikor a feljelentéseknél tartottunk, akkor eszembe jutott, hogy volt neked Budapesten is, tehát hogyha nézzük, hogy hol alakították ki stúdiókat, ahol próbáltál letelepedett művész életet élni, Budapesten is volt egy stúdiód annól. Az is megvan, az is megy, és Berlinben is építettünk egy stúdiót, az is megy mind a mai napig, úgyhogy... Ez hogy van? Hogy ingázol a stúdióit között? Nem, egyszerűen az egyiknél egy aktív rész, tehát bármikor szeretnék oda menni, akkor nyilván. Tehát az most is tetováló stúdióként működik? Igen, viszont olyan emberek, akik életképesek, maguktól járnak. És művészileg is a saját céljaikat el tudják érni. Tehát nyilván neked más a célom, mint a ő. És a Berlin? A Berlini az egy galériának egy része, az egyik legjobb berlini ilyen új kulturális vagy street galérinek a területén van. Elhibázhatatlan. De onnét is eljöttél? És az is működik a maga lábán? Igen, persze. És mehetsz vissza, ha akarsz. Ott együtt voltam, egy Kanári-szigeteki sráccal együtt csináltuk, aki ott maradt, és ez ő projektje ez. Tehát ha az ember azon gondolkodott volna, hogy te hol fogsz megtelepedni, és mihez kötődsz igazán melyik városhoz, akkor valószínű Berlint mondtam volna. Miért nem Berlin? És hogy lett ebből egy svájci város, mikor ha arra gondolunk, hogy pezsgő kulturális élet és minden, ami ahhoz kell, hogy egy művészi élet rendben legyen, az Berlin, és mit gondolunk Svájcról, merev, kiszámítható, nem éppen egy engedékeny közeg. Hogy van ez? Igen. Tehát a Barcelonában is és Berlinben is pont ez volt a probléma, hogy egyszer csak van egy ilyen pont, ahol azt látod, hogy túlterhelődik egy város. És szerintem ez történt ott. És Bázelben, mivel ez úgy jó, egy kis falu, nem tudom, hogy ez hogy fog megtörténni, vagy meg fog-e történni, de egyelőre azt gondolom, hogy ez egy Svájc maga is egy kiváló hely, mert nem EU, miközben EU-s határok vannak, titkos betéteid vannak itt. Igen, persze, az aranyaimat. Igen, tehát nem EU. Kósalajkán. Eljöttünk most, igen, ezt jobb elmondjuk, eljöttünk most egy bank mellett, aminek zárva voltak az ajtajai, és mondtad, hogy csak privát bank, és csak előre bejelentéssel, és akkor erről mondtad, hogy ez volt ez a bank, ami felmerült, amikor a Kósa Lajos és az Örökös Nő. Debreceni gyökerek. A Debreceni gyökerek egyesülése a svájci bankokkal ennek részese lehetünk. Nagyon szóval ez volt. Tehát most bezavarodtunk mind a ketten, de nem van. Tehát lényeg, hogy Bázel olyan közegnek érzed, ahol... Hát ne felejtsük el, hogy Bázelben van az Art Basel nevű évente megrendezett mega művészeti fesztivál, amit szintén megrendeznek Miamiban, meg itt. Most, ha minden jól vagy, akkor jövőre már lehet, hogy ennek a rendezvénynek keretén már tudok én is bemutatni dolgokat. Fingers crossed. Illetve mivel tényleg földrajzilag is Európa közepén van, miközben nincsenek ezek az EU-s szabályozások, persze vannak svájci szabályozások helyette, bárhol oda lehet érni 1 óra, 2 órán belül, hogyha dolgom van Madridban, Londonban, Budapesten vagy Berlinben. Egyébként lehet, hogy akkor Bázel egy ilyen következő kulturális kialakuló központ?
Hát szerintem azért nem gondolnám ezt, mert igen erős kapacitási korlátai vannak. Vagy csak te találtad meg benne ezt a kulturális közöt? Szerintem mások is megtalálták. Itt azért van némi. Tehát a Svájc egy speciális közösség, a svájciak, de hogy mivel nagyon sok külföldi dolgozik itt, ezért, és van igény a helyieknek és a külföldieknek is művészetre, vizuális kultúrára, és van megfelelő oktatás is. Ezért én azt gondolom, hogy ez jelenleg azt hiszem, hogy ez egy működőképes helyszín lehet egy ideig. Mennyire látod nagynak azt a magyar művész tábort, aki így él külföldön, mint te? És hogy látod a magyarok helyzetét, mert mondtad Miami, London, tehát ebben az egész, és a Barcelona és akármi, ahol barátaid vannak és ahol jársz, hogy látod a helyzetüket ebben a nemzetközi művész életben? A magyarok helyzetét? Igen. Hogy mennyien vannak kint, akik hasonló módon élnek és teremtettek? Én relatív kevés olyan művészt ismerek, akik külföldön dolgoznak, nyilván őket oda-vissza próbálom támogatni, tehát hogy ők is valamilyen kapcsolatban vagyunk, de akik külföldön vannak, én azt látom, hogy alapvetően jól vannak. Nyilván a helyi kulturális különbségek azok mindig problémák tudnak lenni, de hát ez a saját döntésünk. Mennyire tartják haladónak, vagy menőnek, vagy jónak a magyar művészeket, vagy a magyar művészeti életet, vagy annyira mindegy, mert csak egyénekről szól. Csak egyénekről szól. Amit csinálsz, az vagy te, és az egyén. Nyilván, hogyha bármilyen formában mostanság följön a politika vagy Orbán Viktor neve, hát az egy egymerő szégyen. De... Mi a leggyakoribb, amit hallasz erről? Hát alapvetően az, hogy Európát, vagy hát az egész európai rendszert meghekkeli a Viktor, az roppant kellemes, nem? És arcpirító. Ugyanakkor lehet azt mondani, hogy milyen ügyes? Természetesen lehet, hogy ők nem azt mondják, hogy nem ügyes, hanem az, hogy visszaél azzal a helyzettel, visszaél azok a lehetőségekkel, illetve a szándék, tehát hogy mi a szándéka ezzel. Tehát a demokrácia adta lehetőségeket ő, vagy az unió adta lehetőségeket ő, hogy használja éppen. Igen, de hogy a nap végén is a lopásról van szó. Szóval mindig előbb-utóbb összejön a pénz. Most térjünk át egy kicsit arra, amit csinálsz. Ugye mondtuk, hogy elindultál a webdesigntól, aztán lett a grafika és a plakát, született egy-két híres alkotásod, mint például ez a Darth Vader sisakban, de egy nagyon jó Petőfi pólód is, ami elég közismert. Problémám természetesen. És csináltál egy integető Hitler kínai vagy japán macskát is, ami elég nagy karriert futott be. Berlinben imádták. Igen. És hát ha már a provokációról van szó, ugye? És foglalkoztál aztán még a betűmetszéssel is, és betűgrafikákkal is, és aztán eljutottál végül oda, hogy te most legaktívabban tetováló művész vagy. És nekem maga a dolog már, egyrészt miért, meg hogy vált ez az egész tetováló dolog művészetté, vagy miért gondolod, hogy ez egy új művészeti ág, ha így gondolod? Egészen biztos, hogy művészeti ág. Tehát már a viktoriánus korban is művészeti ág volt. Ázsiában is az volt, de inkább az identitás, ember vagy adott egyén identitását segíti szerintem a tetoválás. Tehát van ennek nyilván egy lelki oldala is a befogadónak, tehát az adott ügyfelemnek, vagy hogy nevezzem. De én azt mondom, hogy ezzel segítek
neki, aki engem választ, nyilván egy nagyon szűk mesén tudok mozogni, mert azt választottam, hogy arra vagyok képes. Nyilván nagyon sokféle grafikus van, nagyon sokféle stílus van, és technikák vannak. Tehát az én szerintem jól elhatárolható, hogy nagyjából ki az, akik engem megkeresnek. Egyébként érdekes, hogy a virtuális dolog, mint a webdesign-tól eljutottál a legérezhetőbbig, mikor egy ember testére igen, ez is az egyik ok volt, valamit, hogy letenni a gépet. És közvetlenül kapcsolatba kerülni, a legközvetlenebbül kapcsolatba kerülni az emberrel. Azt mondtad, hogy megvan, hogy ki választ téged. Hát itt a Bázelben leginkább ugye olyan ügyfeleim vannak, akik nagyon sok orvos vagy egészségügyi szakmájú ügyfelem van. Van mérnök, építész, tehát egyáltalán de ugyanakkor van tényleg van erdész, van akinek farmja van aki a Svájc túlsó végéből, azok is olyan vagy vannak, akik a hegyekből jönnek, és azok fantasztikus, hogy milyen, tehát amikor kérdezem őket nyilván arról, hogy élnek, mit csinálnak, mi a hobbiuk, és tényleg hát így elképzelhetetlen, hogy tényleg a hegy tetején a semmiben laknak néhány tehénnel. És miért van szükségük egy tetoválásra? Hát igen. Szóval ez érdekes dolog, amikor hozzád jönnek, akkor eleve, mert azért elég speciális rajzaid vannak. Én valamilyen organikus alapokra épülő, egyértelműen növényi kevés színnel dolgozó, nagyon sűrű, és időnként van benne valami kis pusztító jellegű is. Ugye, ha jól veszem ki, egyszerre organikus, és az egyszerre a pusztulás. Ők választják ezeket ki, vagy ide jönnek és közösen beszélitek meg, hogy miért? Mindig közösen beszéljük meg, mert én abban hiszek, hogy a tetoválás az nem egyén, tehát azt testre kell szabni. Vannak nyilván tetoválók, akik digitálisan készítik elő a dolgainkat, és hogy mondjam, testre kész ötletekkel állnak elő. Ez nem én vagyok. Nálam nagyon sok a spontán és a szinte ötletszerű megoldás. De ha jól veszem ki a szavaidból, egyszerre ezt egy lelki és egy testi műveletnek tekinted? Igen. Tehát, hogy van egyfajta, milyen az az ember, aki bejön hozzád, milyen az az embertípus, esetleg milyen lelki problémája segítésére vagy átsegítésére való az a tetoválás? Hát arról nekik mindig van egy elképzelésük, tehát hogy mi lenne nekik jó, és aztán előbb-utóbb nekem is lesz egy elképzelésem, ami nem mindig találkozik, de az úgy végén én csinálom is. Egyébként érdekes, mert egyszer valamikor beszélgettünk, és mondtam neked, hogy hú, hát nekem majd egyszer egy tetoválás, azt mondtam, minek az neked? Szóval van olyan embertípus, akinek való, és van olyan, akinek nem való? Tehát, hogy ez hogy van? Szerintem ez egyéni döntés. Tehát ez megint, hogyha a lelkiekre visszük vissza, akkor az az embernek adott. Tehát biztos vagyok benne, hogy nagyon sok tetoválás az később megbánásra kerül. Igen, ez egy nagyon nagy probléma. És ez azért van, mert hogy egy olyan időszakot él, mikor tetováltad, amikor nem jó döntést hoz, vagy nem azt a döntést, amit kellene, vagy kellett volna. Ha megnézzük, hogy milyen modern művészeti ágak vannak, akkor biztos, hogy a tetoválás közé tartozik. Ugye? És mi még?
ami kellőképpen kifejezi azt, hogy mik azok az új művészeti ágak, amik létrejöttek most. Hát és egyáltalán a digitális művészetek azok tarolják le tehát, hogyha elmegy az arba a kiállítások... Azt hittem, hogy azt mondod, hogy az a utcafestészet, de akkor ezek szerint az már nem? Szerintem már az is lefele cseng, igen, és mert ugye elkommercializálódott az is teljesen. Tehát, de hát minden alternatív vagy szubkulturális jelenségre reagál a kommerciális piac. Tehát most már egy időben még azt gondoltam, hogy körülbelül a black metal vagy a vizuális kultúrájára nem épül kommerciális vagy kampány, de most már arra is. Mindenre, amiből pénzt lehet csinálni, az abból lehet. És te miért gondolod, hogy a tetoválás megmarad annak, ami? Vagy addig csinálod? Nem gondolom. A hagyományos tetoválásoknak a tradíció azt hiszem megszakadhatott nagyjából akkor, amikor a Magyarországnak még volt tengere. Ilyen, mert ugye általában kikötővárosok voltak a gócpontjai ezeknek a... Mert hogy kik voltak, akik tetováltattak? Matrózok, akik utaztak, ugye világot láttak, illetve hát a kikötőkben mindenféle influence-t kaptak a művészek. Menjen a katonák, aztán meg a börtönökbe Hát aztán a börtön maradt Magyarországon. És aztán most újabban a sztárfotosták. De visszatérve a tradicionális tetoválásra, mit jelent a tradicionális tetoválás? Hát a tetoválások azok általában vastagvonalas, kevés színű, egyszerűsített, nagyon fontos, hogy egyszerűsített rajzok. Tehát nem egy fotót teszel föl a bőrre, ami aztán mire legyógyul, vagy egy-két év múlva fölfakul és teljes maszatnak néz ki, hanem egy jól definiált, szinte képregény szerű, egyszerűsítésű figurákkal, szimbólumokkal dolgozó stílus. És akkor tulajdonképpen egész életre szóló. Ezek sokkal jobban tartanak, az biztos. Az, hogy te ekkora bőrfelületeket tetoválsz be és rajzolsz be, ez a keleti tetováló művészethez is valami visszatérés, mert néztem a kirakatodat és majd képeken is megmutatjuk meg, hát a mögötted látható baba szobrot, mind a kettőt, mikor megláttam, azt mondtam, hogy ez nagyon. Tehát, hogy egy baba testét teletetoválni, és ez forog neked itt a kirakatba, és kisgyerek és felnőtt egyáltalán néz, és azt mondja, és nem felháborodottan, hanem mint valami nagyon érdekes dolgot, és mögötted is ez az egész testi tetoválás, amikor az egész testet egy felületnek tekinted arra, hogy befest. Ja, alapvetően szerettek úgy gondolkodni, hogyha valaki szeretne valamit, akkor a jövőben az folytatható koncepciónál is legyen. Tehát legyen valami koncepció mögötte, nem csak random dolgok legyenek. Az is egy stílus, nincs semmi baj vele. Csak nem az enyém, vagy nem azért keresnek valamilyen föl. Tehát mondjuk elkezdesz egy kezet, és azt mondod, hogy akkor te bármikor folytathatod. Az folytatható legyen, nem okvetlen általam, akár másik művész által, de hogy valami szerkezetet, illetve flow-t, dinamikát adjon a testnek. Tehát nyilván az izomzat is fontos, az, hogy melyik testrészről, mindegy férfi-női test közt is van különbség. Egyáltalán hogy mutat a különböző testfelületeken az az mi az, amit ki szeretnénk emelni, mi az, amit el szeretnénk tüntetni. Rajtad még nincs egy sem. Nem nagyon sok oka van. Nincs. Nyilván számos kiváló barátom felajánlottam már, hogy készít. És magad is tudnál magad. És magam is tudnék magam, de valahogy nem. Tehát én is, mint valószínűleg mindenki, folyamatosan fejlődünk valamilyen irányba, és
és nagyjából ez az, ami engem megakadályozott ebben, mert hogyha lerakom a voksomat egy tetováló művész vagy egy stílus mellett, akkor hát nyilván a tetoválásnak is az a lényeg, hogy az definitív. És te nem szeretsz definitív? És én nem gondolom, hogy nem vagyunk képesek változásra, vagy nem változunk mindannyian. És a másik az, hogy ugye folyamatosan tanulok más művészektől, saját tapasztalataimból, és nyilván a hibát keresném a saját tetoválásomban folyamatosan, és találnám meg. Egyébként nagyon érdekes, mert az jutott eszembe, hogy itt van ez a stúdiód. Kolostor utca, vagy Kolostorhegy. Kolostorhegy nevű 8 utcában. Kolostorhegy 8, ez itt a reklámhelye, aki Bázelban jár, jöjjön. Egy nagyon szép stúdió, egy nagyon szép házban. De egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy te 10 év múlva is itt leszel. Mert hogy az egész életed egyfajta változás, és mindig azt látom, hogy nézel körül a világba, beszélgetsz emberekkel szerte a világban, nézel művészeti ágakat, magadévá teszel dolgokat, és abban a pillanatban, amikor úgy gondolod, hogy ez valami miatt, vagy kommersz lesz, vagy nagyon meghaladod, akkor tovább lépsz. Mintha neked a művészet nem egy művészeti ág lenne, hanem a művészet maga, mint egy fogalom, ami akármiben megvalósulható, vagy kiteljesíthető. Vagy vannak fix pontjaid? Hát a művészettől eleve libabőrös vagyok, művészektől. Akkor mi vagy? De valójában így sokáig gondolkodtam ezen, és mégiscsak ez az, ami definiál engem is, hogyha egy külső szemlélőként próbálnám megállapítani ezt, hogy művész vagyok-e. Azt hiszem, igen, a nap végén azt kell, hogy mondjam, hogy igen. És a tetoválóktól is a tetováló művész az más. Tehát van tetováló, és van tetováló, ezt minden tetováló és tetováló művész tudja, hogy a kettő nem ugyanaz. Egyébként pedig mit ajánlanál azoknak a magyar fiataloknak, akik mondjuk bármilyen művészeti ágba belefognak otthon, mi kell ahhoz? Te neked mi volt az, ami ennyi éven keresztül segített ahhoz, hogy mindig más legyél, vagy mindig válts, és a jéghátán is megélj? Tehát mi a legfontosabb? Én valahogy úgy látom inkább, hogy a jéghátán is megélés az nem a művészet része volt. Az a fizikai munka része? Az már csak igen, a művészet, amikor elkezdődött, akkor már egy ilyen gát, ami feltorlódott a salak, és akkor, mikor elkezdtem újra grafikával foglalkozni, vagy kézzel rajzolni, ez nagyon fontos az, hogy nem digitális, hanem kézzel készíts dolgokat. Bármennyire ismerő a digitális. Bármennyire, és nagyjából szerintem a tetoválók 90%-a, vagy a művészek 90%-a most már tényleg lehet mondani, hogy digitálisan dolgoznak, már az ékszerésztől kezdve a festőköt mindenki. Tehát maradj a kezednél? Maradj a kezednél. És maradj az emberi kapcsolataidnál? Emberi kapcsolat, az nagyon fontos. Fizikai munkások, nagyon szép fotókat láttam tőled fizikai munkásokról, valószínűleg kell együtt dolgozni. Igen, azokkal, igen. Meg hát amit lehet, csinálj, tehát így ne pazarold az időd, energiát fölösleges dolgokra, hanem próbálj meg fókuszált maradni ahhoz, amit szeretsz, nem az, ami a célod, vagy nem ugyanaz, amikor valamit el szeretnél érni, és ahhoz ragaszkodsz, vagy amit szeretsz csinálni. Okay. Hogy mondjam? Értem. Jó. Az a lényeg, ahhoz ragaszkodj, amit szeretsz csinálni. Oké. Hát ha
a nyugat olvasói, illetve nézői kíváncsiak arra, hogy éppen Novák Péter János most mit szeret csinálni, és azt a valamit hol csinálja, akkor kapnak már egy kis ízelítőt ebből a környezetből, meg megnézhetik a tetoválásait, meg nézzék meg a nyugat logóját. Nagyon szép. Ha nem jó, akkor javíts ki. Akkor javíts ki, igen, akkor nála lehet panaszkodni. Hát köszönöm, hogy végighallgattatok bennünket, és megnéztétek, hogy Magyarországról elindulva, vándorolva. Köszönöm, hogy eljöttél Bázelbe. Hogy lehet kijönni? Igen. Részben a kedved. Igen, tudom. Meg akartam nézni, hogy annyi állomás után miért éppen itt, és talán kezdem megérteni. Gyerünk a városba. Így van, megyünk és egy nagyot sétálunk. Novák Péter Jánosnak köszönöm. Egészségünkre. Egészségünkre. Nem bármi. Ilyen a művészet. Igen.